Szeretem a protót, nem csak a kést, hanem mindazt, ami a protó mögé épült be az évek folyamán. Szeretem azt ahonnan, ahova eljutott. Szeretem azt, hogy szinte mindig ott volt a középpontban, mindig beszéltek róla. Szeretem azt a fajta jelenséget, ami a protót körülveszi. És nagyon jó érzés erre visszatekinteni. Megvádolhattok engem túlzott szentimentalizmussal, de ha az ember öregedik, és megérti, és el is fogadja azt, hogy több van mögötte, mint amennyi még előtte van, akkor ilyenné válik egy picit az ember, kevesebb dologhoz fog ragaszkodni, de ahhoz a kevéshez sokkal jobban. A protó ilyen. És van benne egy furcsa kettősség. Ugyanis a protó számomra nem azt jelenti, nem csak attól kedves, nem csak attól jó, hogy mit ért el eddig, hanem szeretem nézni a jövőt, hogy mire lesz még képes a protó ugye a hazai és a nemzetközi palettán. Mert előre mutat. Így terveztem meg, Attilával így készítettük el, hogy előre mutasson, egy új trend felé menjen el. Ugyanakkor a protó iskola példája annak, hogyan kell visszatalálni a gyökerekhez, az alapúthoz. Ahhoz az úthoz, amire talán már nincs is szükség. Na jó, hagyok erre pár másodpercet, hogy emészgessétek. Simon János vagyok, szeretettel köszöntök titeket a Kések Háza Official YouTube csatornán. Nem menjetek sehova, kezdünk! Amikor egy terméke elkészül, a marketingesnek be kell nőnie, be kell tudnia lőni annak a terméknek a karrierjét, az útját, a sikerét. Végig kell követni és állomásonként fordulni, időnként újítani kell. Ez ugye egyébként egy termék sikeres marketingének a kulcsa. A protó esetében formabontó dizájnnal jöttünk, ugyanakkor a használhatóságot tartottuk szem előtt. Attilával számunkra ez egy nagyon fontos dolog volt. Én megálmodtam, megrajzoltam, ő pedig energiát ne spórolva minden egyes apró részletre kínosan ügyelt, hogy úgy nézzen ki. És a protó való igaz, hogy szerzett szubjektív és objektív érdemeket is. Először is a kés olyan külsővel érkezett, ami véleményalkotásra késztette az embereket, és ez is volt a cél. Volt, aki utálta, volt, aki szerette, volt, aki utálja, van, aki szereti, van, akinek nagyon tetszik, valaki visszajog tőle. A lényeg az, hogy nem hagyott senkit úgymond vélemény nélkül. Ez egy tök jó dolog. Igazából ezt szerettük volna, hogy a késünk mindenféleképpen megmozgassa az embereknek a fantáziát, és véleményalkotásra bírja őket. Igaz, ez egy szubjektív dolog, ezt nem lehet lemérni. Ugyanakkor a protó nagyon jól használható és nagyon masszív késlet, ez viszont egy objektív dolog, ez mérhető, számos teszt és visszajelzés alapján ez bebizonyosodott. Viszont amikor LDC késről beszélgetünk, akkor tudjátok, van az a Mester 3-as, van ugye a használhatóság, a funkció és a kompaktitás. És tudjátok, hogy ezeket a tulajdonságokat csak egy bizonyos szintig lehet egymás mellett növelni, egy idő után mindig bele kell harapni valamelyik ujjunkba, hogyha még följebb akarjuk tolni valamelyik másik paramétert. Nos, a protó szerintem kimagaslóan jó használhatóságú késlet is, nagyon-nagyon erős, masszív, megbízható kés, és a méretéhez képest egyébként meglehetősen kényelmes, komfortos lett. Ez viszont be kellett látnom, hogy valamilyen szinten a kompaktitás kárára megy, mert hogy a kés elég vaskos, mokány, termetes lett. Ez a városi környezetet, az urbán területet teljes egészében kényelmetlenítette, és ezt el kellett fogadnunk, hogy valóban a kés az meglehetősen testes, és a hozzá készült bőrtok az ezt a hatást csak még jobban fokozza. Viszont avval is tisztában voltunk, hogy a protó az egy familiáris utat fog bejárni, tehát több modellje lesz, úgymond egy kis LDC univerzumot lehet vele építeni, és az első dolgunk az volt, hogy valamilyen szinten próbáljuk meg a városi játszóterekre kicsalni a protót, ehhez pedig nem lehetett más út, csak is a diéta. A kőkemény diéta, megszületett az új modell, aminek Gyovai László barátunk MKK tagadta az ötletet, hogy legyen Proto City. A Proto génjeit, DNS-ét egy az egybe átültettük a Proto Citybe, ezen nem akartunk változtatni, hiszen mégiscsak a Proto család tagjairól beszélgetünk, illetve a Proto késről beszélgetünk. Tehát a pacekból nézzük a két kést, gyakorlatilag ugyanaz a forma, ugyanaz az alapforma, ugyanúgy néz ki, milliméter pengehosszra, pengeszélességre, markolathosszra, törővéghosszra, mindenre stimmelünk. Viszont, ha a kést az élére állítjuk, akkor rögtön látni fogjátok a különbséget, és ez nem kevés különbség. Legelőször a penge vastasághoz nyúltunk hozzá, a 6 mm-t majdnem a felére vettük vissza, egész pontosan 4 mm-re, tehát jelentős 2 mm-es csökkenés volt, és alapvetően ez volt egyébként az alapterv a Proto City esetében, de aztán belépett a képbe Gáz Sándor is, és leültünk hárman Attilával, és elkezdtünk igen komoly szakmai vitákat folytatni, hogy folytassuk-e a Proto által lefektetett hagyományt, nevezetesen azt,
hogy ha van egy határ, azt ne csak közelítsük meg, hanem döntsük be, ha lehet. És éppen ezért tovább mentünk, tehát a 2 mm-rel nem elégettünk meg, alapul vettük magát a markolatpaneleket is, amik a Proto esetében 7 mm vastagok voltak, és addig variáltunk, míg ezeket is úgymond megdiétáztattuk 5 mm-es vastagságra, és így, mivel hogy egy késnek 2 markolatpanelje van, összesen 6 mm-t vettünk el a Protóból, ami azt jelenti, hogy a Proto az 20 mm-es vastagsággal, full vastagsággal készült, a Proto City viszont csak 14 mm vastagsággal készül, és ez egy nagyon jelentős különbség, szemre is egyébként azonnal látható különbségről van szó, és ez a 14 mm egyébként LDC bicskák esetén is egy elég jó hely, de fix LDC kések esetén meg aztán igazán formabontó, mert általában a 17-18 mm az, amit ezeknek a késeknek szoktak adni, mint penge vastagság, viszont a 14 mm az igen ritkán található, és hogy ennyire karakteres legyen a 14 mm, az is szerintem ritka. De nem csak a külsőben változtattunk, az alapanyagokban is változtattunk a késen, elengedtük a Schleipnert, ugye a fél rozsdementes vagy szerszámacélt, és helyette a 14C28N rozsdementes késacélt választottuk. Markolatok terén pedig elengedtük a zsákmikartát, elengedtük a Richlightot, és sokkal inkább hajlunk a G10 felé, mert egy kontúrjában szebben marható, színesebb, élénkebb markolatról van szó, valamint a közeli képeken most láthatjátok is, megváltoztattuk a markolatnak a textúrázását, míg a Proto Wide esetén egy hosszanti csíkozást láthattok, addig a Proto City esetén egy keresztcsíkozás van, jóval markásabb keresztcsíkozás van, és ez még mindig nem volt elegendő, ugyanis rájöttünk, hogy bármennyire is lediétáztattuk a kést, van még egy terület, amit mindenféleképpen fejlesztenünk kell, ez pedig a tok. Ugye az alaptok az ez volt, ami egy outdooros terepes viselésre baromi jó, mert nagyon sokféleképpen felfogadható, és az egyben van egy komplex tokrendszer, viszont amikor ebbe belerakod a kést, akkor hát legyünk őszinték, azért ezt városiasan zsebben rejtve hordani elég nehézkes. A Proto City esetében Kydex toknál maradtunk, és eleinte ugyan volt egy slimmebb bőrtok, de aztán végérvényesen a Kydexnél maradtunk, mert hogy a Kydex tok egy jóval kényelmesebb, jóval diszkrétebb hordást enged meg. Sokat gondolkodtunk, hogy milyen formátumban legyen. Ugye az Adventure Kydex tokjánál mindenféle felfogadási rendszert megadtunk, viszont a Proto City esetén annyiféle fajta területi hordásban és annyi visszajelzés és véleményt kaptunk, hogy úgy döntöttünk, hogy végül nem döntöttünk. Tehát alapból csak egy nyakba akasztós zsinort kaptok hozzá, és felfogató rendszereket meg külön meg lehet venni. Nagyon szépen és nagyon jól működik a Bökernek ezzel a zsebtipjével, amit én borzasztóan szeretek. Nekem jobban bejön, mint az Ulticlip, de az Ulticlip is tökéletesen használható. Egyébként használható teklokkal, meg pántolós rendszerrel, vagy felkötözős rendszerrel is. Nagyon szépen, kényelmesen beül zsebbe, igen diszkrét hordást enged meg, könnyen és gyorsan hozzáfértek, sőt, mivel szépen a zseb szélére ki lehet helyezni, akár még mobiltelefon is elhelyezhető mellette. Na de a teszt. Megmondom őszintén, ezzel mindig bajban vagyok, amikor klasszikus urbán vagy mindennapi környezetben lévő késeket kéne tesztelni, mert hogy mit csinálják ezzel a késsel? Faragjak, tollaságat, szolgabotot, ütőfázzak? Igazából nem az a kérdés, hogy meg tudja ez a kés csinálni, csak az LDC kések azért vannak, hogy a minden nap felmerülő spontán feladatokat elvégezzük vele. Én nem szerettem volna 0-24-be testkamerával járkálni, hogy minden feladatnál ott legyen. Ezt így nehéz.
Azt már ugye elmondtam, hogy a Protocity esetében a komfort és a kényelmet választottuk és feljebb toltuk. Viszont ez a használhatóság rovására valamilyen szinten ráment. Mire gondolok? Arra gondolok, hogy azért használtam kint terepen is, és használtam erdei körülmények között, és a tartósabb munkák alatt azért kijön az, hogy ez csak 14 mm, nem 20. Nem ül fel olyan szépen kézbe, és ha tartósan sokáig dolgozol vele, jóval elő fog jelentkezni presszúráló, zsibbasztó hatás a kézben. De a Protocity, mint ahogy a neve is mutatja, ez egy városi LDC, tehát ez egy mindennapok spontán feladatára felhasználható kés. Erdei közegre ott a Proto Wide, és azért lett Wide, nem azért, mert az eredeti Protót száműztük az erdőbe, hanem inkább hazavittük az erdőbe. A Proto Wide az, ami teljes értékűleg használható outdoor terepben, de egyébként, ha hajlandó vagy kompromisszumot hozni, és egy kicsit kényelmetlenebb ugye elcipelni, akkor városias közegben is megállja a helyét. Sokoldalúbb eszköz, de a komfortban elmarad a Citytől. Tehát ezt a kompromisszumot meg kell, hogy hozd. Ha neked mindennapi munkára kell, és aktívan sokat végzel munkát, akkor én a Wide-ot javasolnám, ha viszont inkább a divatosabb vonal felé hajlasz, meg városias srác vagy, akkor a City az, ami a tekésed lesz. Ha viszont teljes értékű felhasználó élményt akarsz, akkor... És pont ez a lényeg, na és akkor most jövök ezzel a kis monológgal a végére. Itt a zenenen belül van egy srác, akinek nem mondom a nevét és nem mutatom, mert nem szereti, hogyha nyilvánosság elé citálják őt, de egy barátom, legalábbis szerintem nem sértődik meg, ha barátomnak nevezem, és van neki egy Civi Elementum kése. Szoktuk is egymást szivatni, hogy ő mindig mondja az én SR1 késemre, hogy bunkó, búfordi, nincs ízlése, meg egy selejt, nagy vacak, meg hogy egy cseréplész darabot hordok a zsebemben. Én meg szoktam neki mondani, hogy ha egyszer lesz bátorsága egy nem változtató műtéthez és feloperáltat magának egy pélót, akkor rá fog jönni, hogy férfi méretben is léteznek bicskák. De van valami, amire rávilágított ez a srác. Ő nem tudja, de nagyon sokszor megfigyeltem egy mozdulatot. Ez a Civi Elementum, ez mindig nála van. És minden alkalommal előveszi és használja. Csípőből, reflexből. Ő nem egy outdooros vagy túlélő srác, nem is tudja, mit jelentenek ezek a kifejezések. Az LDC szerint errektől dagadó combok, nem tudom, ez milyen lelki világra enged sejtetni, döntsétek el ti, de a lényeg az, hogy horgászik, de ő ezekre nem foglalkozik. Neki ez a kés azért tetszett, mert kicsi, kényelmes, és bizony, minden egyes alkalommal használja. Levél jön, kiveszi, nyitja. Csomag jön, napjába sokszor előveszi, nyitja. Az NN-nél találhatók erre ollók, snitszerek, vágóeszközök, vannak kések erre lerakva. Bármit el kell vágni, madzagot, ezt-azt előveszi, nyitja. És ez volt az a dolog, ami nekem szemet szúrt. Ez az, amit én is elfelejtettem az LDC késekkel kapcsolatban, és a Protocity tesztelése közben ez az érzés, srácok, ez visszajött. Ez az érzés újból itt van. Ha láttátok a tesztben, hogy mindenre a Protocityt használtam, és ezeket a feladatokat bármi mással is megoldhattam volna, játszik könnyedséggel még hozzá. De én ezt a kést akartam használni. Nálam van ez a kés, és ezt a kést akartam használni. És ez az az út, ami az LDC világában szerintem elfelejtődött. Ráuntunk. Eldobtuk. És talán már nincs is rá szükség. Mert ma már az LDC az arról szól, hogy mindenféle csillogó, villogó, kirinit markolat, koponyával, halálfejjel, zöldmanóval, damaszk, timaszk, különböző prémium acélokkal, és azt hiszem észre zsebkések és fixkések esetén is, hogy bekerül reggel a zsebbe, az ember végigviszi az egész napját, majd hazaér, kiveszi a zsebéből, letörölgeti szépen, és fölrakja a polcra. Viszont az LDC az nem erről szólt. Az LDC arról szólt, azért volt LDC kés a zsebünkbe, hogy elővegyük és megoldjuk azokat a feladatokat a késünkkel. Félreértés ne essék. Nem azt mondom, hogy nem választhatok prémium késeket, ne gyűjtsétek őket, ne legyen otthon akár 160 késetek. Nem. De tény és való, hogy az LDC legfontosabb része, a kreatív, mindent megoldó ember, az valahogy háttérbe szorult, és a divat előtérbe jött. Én legalábbis ezt érzem, és tudom, hogy itt a kommentelők között sokan fogjátok írni, hogy én nagyon aktívan használom, és tudom is, hogy köztetek sok ilyen van. De mondjuk legyen itt 150 ilyen ember, és van kb. 400 000 ember, aki szinte soha nem veszi elő a kését, és nem használ. Nála van, de nem veszi elő, sőt van nála 5. De az 5-ből 4 még kolbászt sem vágott fel. Még egyszer mondom, ez nem baj, csak szerintem az LDC igazi útja valahol elveszett. És hogy merre fog tovább haladni a Proto útja, ki tudja. Nagyon-nagyon sokfele lehet nyitni. Hiszen tervben van most már lassan egy éve a bicska, a skeleton,
a Proto XL, ami már elkanyarodik egy kicsit az LDC-től, de még mindig a Protohoz tartozik. Tehát a Protóval gyakorlatilag bármerre fordulok, látni fogom az utat. Ezúton is nagyon szépen köszönöm az MKK közösségnek azt a munkát, amit egy-egy ilyen tesztbe beletesznek, és nektek a nagyon sok visszajelzést, illetve az utcán való megismerést, odajövést, beszélgetést, hihetetlen jól esik. Srácok, ez volt a Proto City. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni mindhárom csatornánkra, hamarosan indul megint az Outdoor csatorna is. Találkozunk nem sokára. Sziasztok!